Sziasztok, én Kvanti vagyok, és itt van velem egy Domestos. Ultimate Chicken Horse-ozni fogunk, és kipróbáljuk az új update-ot. Első pálya a Metro lesz. Régen voltam úgy ezen. Ez random lesz, cool. Jó. Ez is random lesz. Oké, oda. Nem áll. Oké, ez most nem beatable, az Kíváncsi megvan. leszek. De beatable. Bazd. Shit. No, fekete lyuk. Na. Lehetséges, hogy meg lehet csinálni. De miért az esély mindig ugyanakkor? Nem. Ah. Oh no. Így jó lesz. Begyűjti, az kap egy ajándékot. Hát beatable. De kicsi, passzét ugrok el! No way! Látszik, hogy este van. Yeah. Nice. Nice car. Igen, nem fog tudós ez a poson. Mit? Csak nem fog tudós ez a poson, mondom. Shit! Shit? Most ilyen. Oh. Nice Cox! Adjad oda a prezentát! Ez az én kapom, ugye? Ja, Toxic Tower, ez az új map. Na, ezt ki is próbáljuk. Én akartam. Nem tudom, hol állsz a világodban. Miért én is megkapom ilyenkor? Miért? Hogy állsz? Hány pályád van? Nem tudom, ez soha nem játszottam. Ah. Amióta mi együtt játszunk az játszok, ez nem fiúhan. Ha mondjuk 3 pályád van, akkor meg kell külön szerezned neked a 4., 5., meg a többit. Király. No! No peeking! Jó! Szar vagyok. Ez a rész itt van. Nem áll. Számomra ez elmondható. De így meg túl easy. Ez komolyan. Átugrom. Hagyjuk már. Ezt beszélem. És be is estem oda. Ennyi. Bro. Végre. Nice. Ezt ne ilyen kellene játszani azokban. Hova teszed? Ja, az egészet beflémelje, de olyan nem lesz, hogy... Nice go. Nice. Lehetőséget, ha leesne. Ne, de mi fasz? Hogyan nyomod bele? Saját magad benyomtad? Bro. Nice. Most ez sok pont lesz. Comeback, azaz. Egy baszki, egy round, de mi a szar? Mit kell ezt? Elgeszi. Ez jó. Érzem, hogy ez jó lesz. Jó! A fruit darab egyszerre.
Lehet alul is jönni. Oké. Mozogás is. Jó, megvan. De bro, az így... Nice. Túl nehéz. Tőled helyet találom. Most ide teszem. Ó, no, ott van egy olyan treppám. Shield. Nem, hullóról beszélünk is. Na, belejöttem. Nagyon nehéz itt. De bro, mi az fasz? Nem volt esélyem hozzá. Örülj neki, megnézhetjük az új pályát. Kíváncsiak. De még elcsapott. Abban a lila folyadékban úgy remélem, hogy meg lehet halni. De nem. Jaj, de igen, tudom. Úgy érzem, hogy abban meg lehet halni. Jaj, oda le kell menni? Ja. Ja. Ó. Én azt hittem, hogy onnan kezdünk bal oldalra. Jó is lett volna. Most egy rám vitte be. Nem biztos. Wow! Nézd ezt a nagy tartályt ott lent. Itt, milyen epic. Ez ilyen sav akar lenni? Valószínűleg toxik, sav. Méreg, nem tudom. Papa, hogy mondjam? Papa, azt nem tudom, hogy... Ja, azért mondom, hogy túltoltál. Oh no! Ajaj, ránk fog ömlenni. Nice. De jó hangja volt. De keci, az a rákon! Az egyszerűen nem jött. Kellenek meg platformok. Buddha. Póta. No way. Akkor legalább itt legyen, vagy itt Hát, úgy akarom olyan. Ez nem is egy csalás amúgy. Please, most ne törd el a repcsinak. De. No. Tényleg, hogy egyéb állok. Nem, bazd meg! Nem beleugrottam. Ott van Csaba. De nem áll. Az lehetetlen az a probléma, hogy ezt hiszem. Nem. Ki kell, szaruljon ki. Kell ide alulra valami. Te ide akartam volna tenni a portált. Ó, kiütő. Ezt? Így? Így jó? Így még a repcsinnel. No way! Úgy beültem ide vissza, mi a fasz? Úgyhogy benne maradtál a portálba.
Jó, ez kezd igazságtalanni. Nové. Úristen! Hol volt? Azaz! Mi a fa? Hogyan? Nice. Kedvenc csapdáim azok ezek a lógó vízbeszok amúgy. Az a csap amúgy jó, hogy ott van. Ó, repülő! No, majd repülő! Még az így... Oké. Jihá! Becsukja. Ott. Nem víz, fenntartott. De... Na menj a rákba! Ez basszus, kurva igazságtalan. Ez amúgy nehéz pálya. Nagyon nehéz. Ez nehéz. Igaz, hogy nem sok mindent tudnak kitalálni már. Még hova tegyek ilyet? Ide? Itt jó lesz. Meg még ide is egyet. Na jó, Ez unbeatable. ez egy kicsit túl sok. Ez már unbeatable. For real? Nice. Yes. Ori. De bro, az faszom nem ért hozzám. Mi a rák már? No way. Ó, itt aludtak. Wow. Uber here. Ó, jetpack. Nem már, bro, ne azt mondjuk De ez jackpack. egyszer használhatós. Nem érdekel. No more jackpot. Jackpack. Úgy lehet, hogy belehalsz, ha használod. Most Vé. fejezem. De bassz! Bassz volt ez! És hogy megcsinálom, az 0, sok. Shit, mi a... Ez nincsen a... Nice. Kéne platform. Az én. Amúgy nem rossz ez a pálya. Így. Biztos. Kénének platformok. Ez egy elég evil ötlet. Végülis, mit adod? Tegyünk fákat, hogy ne lehessen leesni. Vagy a célhoz tedd be, és akkor nem fog olyan hülyén kinézni. Az ugye nem mit lesz. De mi a fasz? Hozzá se értegetsz, jó? Ez a köcsökség, tényleg köcsökség. Nice. Kicsit robbangassunk. Domász? Domász? Csak? Mit robbansak ki? Nem tudom. Olyan jó az összkép. Ó. Teszem egyen feljebb. Kicsit könnyebb. Ebben rengeteg dologra kell egyszerre figyelni, és ott a baj. Basszom! Átmentem a portálon. Legalább. Én most kolyton totál ebből kitizéva vesz, hogy... Hú, ez hogy összeszűkül a képernyő, ez nagyon szar. Ugorj! Nem, bazzeg, ez... Shit.
Lehetséges, csak nem prónak kell lennie. Ja, azt látom. Használd a jetpacket. A legjobbnak. No way. Yeah. Mi a ha? Ez infinite amúgy? Végtelen? Igen, erre kíváncsi leszek. Nem fog sikerülni. Igen, mert a jetpack az végül is egy nehezítés is. Várra. Na basszus! Ja, bassz! Hozzá se értem semmi, ez viharás. Jó. Jó. Engedd ki a szuflát. Oh! Jó. Basszus! Hogy volt ilyen? Ezt kitettem, micsoda. Ha leesel, akkor ott nagyon szar. Én még egyszer megpróbálom megcsinálni ezt a szuflát. Igen, csak jobban tudom már többletet. Oda. De ez túl egyszerű. Ez buziság, de mindegy. Mennyi. Faszom. Ne! Yes! Basszus! És nincs ötlet. Okés. Nincs ötletem. Nagyon nehéz. Nézd meg mi, hogy mozog. Ez gond lehetett Pont nehéz. ott kell állnod, ahol folyik az a szúcsok. Rá fog folyni. És? Mit tudod csinálni? Nem, szerintem nem. De mégis. Let's go! Nice! Ne! Döntő. Úristen, most nem sem Konkrét készít. döntő. Én nem voltam meg egy telepembe se. Az amúgy actually jó lenne. Igen, mert a saját trepembe haltam meg végül. Úristen! Tettem magamnak könnyítést. De jó. De neked. Magnak adsz könnyítéseket, nekem vezette soha. De jó megvan. Na jó van. Let's go! Let's go! Let's go! Meg! Victory! Úristen, ez mekkora! Azt a rohadt! Let's go! Jó, azt nem hittem volna el. Jó, ezt nem hittem volna el egyáltalán. Az... nice. Toxic. Nem. De jó. Ez eddig amúgy easy. Ja. Baszki. Basszus. Ugrottam. Ez így itt amúgy micsoda? Nem tudom, az ilyen kis dolog, amire rá tudsz ugrani.
No, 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 no. Oh, nem. Shit! Shit! Megszereztem egy achievementet közben. Fekete lyuk. Az playernek lesz tervezve? Mondjuk, nem szerintem. Nem biztos még. Se ide teszek egy nyilat. Nem rossz ötlet. Jó, teszem ide. Nem rossz, nem rossz szerintem. De hogy... Bal. Shit. Oh no. Meg kell várni. Addig tánoszolok. De meg kéne úgy valamit tenni. Hogy ne olyan üres. Oh no. No way. Postmort. Shit. Valapszal. Ó, azon meg lehet állni. Nem, már tudok bevételni vele. No. Ó. Lehet, jó, ez az. Kell egy ventilátor. Nem tudom, hogy jó ötletem. Hülye! No way! Most. Ez az! Ó! Legalább blokkolod az izékat. Kíváncsiak az új skillre amúgy. Az ágyúban mondjuk betettél, nem tudom. Mit? Az Ja. ágyúba. Nice. Beteszem ezt ide, jó? Blokkolja a nyilat. Oké. Ja, amúgy valóban azt mondja, nem akartunk blokkolni a nyilat. Mi? Az én coinom hékás. Shit, nem tudok bemenni a célba. Láttam, hogy letett, azért fölmentem. Érte? Jaj, vagy. Nem lehet ide tenni. Shit. Hova te élet? Most. Mékas. Mibe? Ja. Azt amúgy észre se vettem. Az a jó benne. Én se. No way! Ez ide volt. Ez a ventilátor egy kicsit izé. De ez az én coinom lett volna, ez nem igazságos amúgy. Én szereztem meg. Hogyan? Felmentem érte. Jetpack!
Nem használjunk már jetpacket, az úgy De egyszer használhatós. fucking god. Hogy a jetpack az amúgy néha nehezítés is. Jó, én felhasználom szóval. De akkor meg a rákba. Shit! Shit! Úgyse. Oh no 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 no! Meg lettem ölelve. Nem, ez itt túl könnyű. És nem ad be olyan csapdákat, mint a múltkor. És igaz. Olyan. Shit. De te ugyan nem haltál bele! Ott Oké, a folyam látod. amúgy. Hol? Ja? Na jó van, én szarakszok. Nem tudom. Most pont nem tudom. Most majd. Á, ez nem jó van ott a timingja a poénnak egyszerűen. Szimplán. Az ott blokkolja? Ja, az blokkolja. Húha, tudom, ott vagy. Nice. Megvan. Húha. Lóvé. Visszahozod. Köszönjük, Nem. És csak egy tipp, ha belemész, akkor oda fog lőni. de jó tipp. Na. Nem. Kicsit fura ennek a textúrája amúgy. De mi az a barrierje? De baszki, de mi ez igazság? Jó. Szép volt. Na, sorry. Még 3 kör van hátra? Vagy 2? Igen. Shit. Egyszer be kell élnem. Ne használjunk PS. Ott jó. Mondjuk. Ah! Így akartam. De ezt kurvára nem oda akartam, miért Ó! akarom? Blöde. Meg fogok halni. Egy postmortennel be kéne élni. Szerintem ezt kirobbantom. Szerintem is, ez jó ötlet. Nem áll. Elmondom poénokat itt, majd elhajlok szépen. Aki amúgy hova? beér. Fogunk tovább feszedni. De nem, geci! Úristen, de neked hogyan nem aktiválódik be? Ez igazságtalan. Úristen! Igazságtalan. Azaz! De nekem miért? De ez nem igazságos, baszki. Kényszerűen igazságtalan, baszki. Mi? Nice.